a mai áldásgála teljes bevételéből és az adományokból a kiskertet szeretnénk felújítani. Nagyon szépen köszönöm, hogy meghívtak köszöntőt mondani erre a mai rendezvényre. Ez megtisztelő a számomra, és egyre jó érzés is.
Mit sütsz, kis szűcs? Sós hús sütsz, kis szűcs? Sárga bögrek, zöld bögrek? Egy megymag, meg még egy megymag. Jobb egy lúdnyak, 10 tyúknyaknál. Jobb egy lúdnyak, 10 tyúknyaknál. Mit sütsz, kis szűcs? Sós hús sütsz, kis szűcs? Sárga bögrek, zöld bögrek? Egy megymag, meg még egy megymag. Jobb egy lúdnyak, 10 tyúknyaknál. Mit sütsz, kis szűcs? Mit sütsz, kis szűcs? Sasó bögrek, sárga bögrek, bögrek, bögrek. Jobb megymag, meg még egy mag. Jobb egy lúdnyak, 10 tyúknyaknál. Mit sütsz, kis szűcs? Sasó bögrek, bögrek, bögrek. Sárga bögrek, bögrek, bögrek. Jobb megymag, meg még egy mag. Jobb egy lúdnyak, 10 tyúknál. Mit sütsz, kis szűcs? Sasó bögrek, bögrek, bögrek. Sárga bögrek, bögrek, bögrek. Jobb megymag, meg még egy mag. Jobb egy lúdnyak, 10 tyúknál. Piszkó kislány szegény. Egy, kettő, három, négy, lélegzetet szép. Rajta hajtás, lekbeszállás, fordítás, széphajlítás, helyre jársz és kalentény. Jöjjön inkább a visli, a torna, reggeliken pedig a torna. Az emberek fölégén, a torna, hajlamozni nekünk nincs. Egy, kettő, három, négy, lélegzetet szép. Rajta hajtás, lekbeszállás, fordítás, széphajlítás, helyre
Akkor? Nagyon jó volt. Jó, nem.